mobilba esnéztem. Hát most meglátjuk. Izgulsz? Micsoda? Igen. Nagyon jó buli, hát nem is azért, hogy 46 kilométert nem is lehet másképp végigmenni szerintem. Csak bulizom, mert én az biztos, hogy ki fogok halni. ...286-os rajszámban. Mi az, amit még meg tudnál enni? Mindent. Téged. Rengeteg kaját. Nagyon hosszú volt, több kaja kell. Te lehet ezt egyáltalán élvezni? Persze. Vagy neked mi a véleményed? Az, hogy te még tudsz mosolyogni. 48 kilométer után ilyen terepen, ilyen pályán. Más már nem tudok, csak mosolyogni. Arcon a folyton mosoly kissé. Hát látod, most nagyon szép az idő, esik is, meg sár is van mindenhol. Úgyhogy ez tényleg egy érdekes verseny volt. Ez az, ami igazi hegyi kerékpárzás.